Üres már, lekésed a vacsorát! Mi a jó? Lajis, mi a lófasz? Jesszusom, Péter, jól vagy? Mi a lópikula van a lépcsővel? Csúszik, mint a takony. Kicseréltettem, emlékszel? A régi már szálkás volt, Stewie meg is sérült, és gondoltam az a legjobb, ha az egészet kicserélik. Mikor volt ez? Aznap, mikor az egész napot a drogériában töltötted. Gyerekek, mindjárt bedilizek. Volt a mesében Hapsi nevű törpe. Az a férfias, vagy csak álmodtam volna. Meg, Jézusom, apa! Pater, minden oké? De utálom ezt az új lépcsőt. Ja, nincs gáz, csak egy kicsit fekszem itt, míg megszűnik a fájdalom. Mit néztek éppen? Gyere már le! Megy a kedvenc Langyi sorozatod. Megyek! Jézusom, Péter, minden rendben? Nem, semmi nincs rendben. Egyáltalán marhára nincs rendben. Legyél kicsit óvatosabb, mikor lejössz a lépcsőn, oké? Könnyen beszélsz, csezd meg. Totál idegi alapra kerültem. Stewie, segítség kellene. Miért? Mi történt? Hát elég nagy bajban vagyok. Két be akar mutatni a szüleinek. Sziasztok! Egy kicsit elviszem ezt itt. Köszöntem. Mi a francot csináljak? Nyugi, csak higgadj le. Mégis hogyan? Holnap este együtt vacsorázunk majd az ősökkel, és látják majd, hogy kutya vagyok. Ki a k***a lépcső, a k***a húzd meg a életbe! Ja, miért voltak itt megint az asztalosok? Visszalakták a régi ocska lépcsőnket, nem volt választásom. Imádom a lépcsőnket! Joe meg azóta is ott ló.